Borisz Szergely. Megjött a két szörmók falat, Borisz és Szergely álnév alatt. Még óvodások, de már pofáznak, ide azt a finom csirkefarhátat. Meg hát jöjjön az a nagy darab, aki olyan aranyosan simogat. Persze mi testvérek vagyunk, olyan jó, hogy éjszakára összebújhatunk. Lesz ez még másképp is egy év múlva, mi leszünk az urak itt a majorban. Borisz lesz a főnök, ha már megúszta, hogy a tenyésztő vízbe folytsa, mert a szín a bundáján nem szabályos. Törzskönyv nélkül lesz király most a kutya paradicsomban, 95 kilósra meghízva. Ahol nem csak kutyának lenni jó, bólogat ilyenkor minden ló. De a kutyának kiváltképp jó a dolga. Én is szívesen lennék kutya saját udvaromban. Most a kiskutyák alszanak bezabálva, meg vannak elégedve a változással. Még nem tudják, mit hoz a jövő, még nagyon ügyetlen mindkettő. De nem sokára eljön az idő, tiszta nadrágot kér minden betörő. Havazik. A télből a nyárba utazni Brazíliába volna jó, mondta a télapó, répa orra alatt mosolyogva. Te a hóember vagy, mondtam vihogva, és el is olvadnál ott azon nyomban. Mivé lenne fehérséget, szémmosolyod, melyet megszerettünk, nyakadba tekerve piros sálad egy olvadt elfolyó pocsolyában. Hóember! Persze télen a jó meleg engem is vonz, nem csak tégedet. És amikor fázva reszketek, a hóember már hiába integet, miközben orrára kismadarak szállnak, persze lehet, hogy ők is a jó melegre várnak. Mégse utaztak el. Itt maradnak. Örülnek, ha néha jól laknak, ha találnak egy meleg zugot, eledelül megfagyott magot. Bezzeg a brazil papagáj, amelyik a liánon áll és ordibál. A színes, a tolla csodaszép, kiválja a narancsbelét görbecsőrével és rikácsol, nem messze a karneváltól, ahol zenélnek és ropják vadul, azután is, hogy bealkonyul. És jön a sötét. Zsuzsika, ne félj, jó lesz, majd várom az e-mailed. Rózsakert. Zsuzsika, te azt hiszed, az élet rózsabimbó. Rózsaszínen bomlik illata, hasonló a mennyei kertek illatához, de ha tövise megszúr, elájulsz. Zsuzsika, te azt hiszed, az élet jutalomjáték. A rosszak megbűnhődnek, a jók szemlesütve átélték a mennyei csodát, mi nekik megadatott. Nem. Azt nem tagadhatod, hogy az élet rejteget mást is. És messze van az oázis, melynek apadó kútja oltaná a lélek szomjúságát. Zsuzsika, neked se lehet mindegy. Te is ejthetsz néha könnyet, ha látva látod az élet adta valóságot, mit takargatni próbálnak annyiszor. De hiába minden álság, fogunk össz szorongatott galátság, az élet áramlik tovább és győzedelmes. Én tegnap egy kismadárral leltem, mely markomban pihent remegve, megrettenve és pihegve, és nem értette, vajon mi az élet értelme. De talán mi is fogolymadarak vagyunk. Érezzük, az élet marka szorít nagyon, szabadulnánk, de mind hiába, nem költözhet mindenki Dániába, mert bármennyire reménytelen a helyzet, jegyezd meg, segíthet a lóverseny. Ketten laknak benned. Nem érzel magadban néha kettősséget, mintha két ember lakna benned, és míg te pihensz, a másik menne-menne. Te felöltöznél elegáns ruhába, míg a másik szakadtan járna a világba, hobóként semmivel nem törődve lődörögne, és a munkával, az algaszámolással mit sem törődne. De hát persze ez az élet. Hiába vannak benned kettősségek, a pénz az általános egységes értékmérő. Az mutatja meg, mi a teendő, az késztett téged is képmutatásra, hogy ne figyelj a benned lévő vágyra. Illetve mértékét szabja meg annak, mire vágyhatsz.
hisz a számládra nézel, már kalkulálhatsz, mit tehetsz, mire vagy képes. Vagy így ez nem igaz? Rémes, hogy kibúvókat keresünk mindenben. A pénzben valójában csak gyávaságunkat fednénk le, mert visszatart bennünket a konvenció. Még nem lehet elmenni. Pedig az volna jó. Mondjuk, mondják mások is, akik másra vágynak, és nyugtatják magukat, halkan kiabálnak, majd, majd, nem sokára. Most a tomboló nyárban nem csak a madarak, a vágyak is messze szállnak. Felöltözünk elegánsan smokingba, aranykézelő van a gombjukban, körülöttünk ébenfa és márvány, lehet, hogy ezen a hajón már jártál. Kikötünk a trópusi szigeten, pezsgős flaska van a kezemben, mindenki csak egy szál fürdőruhában, és élünk bele céltalanul a világba. A fa alatt. Olvasó drága, rövidesen angyal száll a földi világra. Nem sokára itt a varázslatos karácsony, mikor teljesül a sok ártatlan gyerekálom. De a felnőttek is gyerekek lesznek. Nem tudják megállni, nagy kanála lesznek. De előtte még könybelábad szemmel, szívükben túláradó nagy-nagy szeretettel, kacagva és csendbe vihorászva elmerülnek a fa csodálatába. Eszükbe se jut az anakronizmusban, hogy jön ehhez valójában a Jézuska, az örökzöld északi fenyő meg a sivatagos palesztin táj, a reklám, mely biztat arra, hogy fogyasszál, a fa alatt ajándékhalmaz, a fán díszek. Napkeleti bölcsek ajándékában hiszek, mert ezek most mind mi vagyunk. Három királyok lettünk, maradunk, és leszünk egyre inkább bölcsek. Jaj, édes karácsony, nagyon várunk téged.